Sziasztok! Üdvözlök ismét mindenkit innen a Kertészetből. Itt a korábban bemutatott mobilház előtt berendeztünk egy kis terasztal, gondoltunk, hogy itt a nyári hőségben egy picit zöld növényekkel, színekkel fel lehet dobni a teraszokat, úgyhogy ide kiraktunk néhány szép növény, szép kacskót. Ezek mind megvásárolhatók nálunk, ezen kívül egyedileg szaktanácsadással, tervekkel segíteni tudunk, hogy hogyan rendezzük be a teraszainkat, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel.